Sziasztok! Mint azt bizonyára magatok is észrevettétek, az internet tele van olyan videókkal, amik azt hivatottak bemutatni, hogy egy korszerű mobiltelefon már gyakorlatilag tud olyan képet produkálni, akár videózás, akár fotózás szempontjából, mint egy korszerű, akár saját magánál sokkal drágább kamera is. Ugyanakkor viszont ezek a videók nem térnek ki arra, hogy mégis melyek azok a fotós, videós helyzetek, ahol még a mai nap is lényegesen alul marad egy mobiltelefon, milyen szituációkban érdemes kamerát választani inkább. A mai videómat elsősorban nem profiknak szánom, akik pontosan tisztában vannak a különböző készülékek részleteivel, tudásával, hanem azoknak a laikusoknak, akik mostanában szeretnének elindulni valamilyen fotózás, videózás jellegű tevékenységben, és azon gondolkodnak, hogy mobiltelefonnal vagy egy dedikált kamerával vágjanak bele ebbe a világba. Mobiltelefonnak egy iPhone 11-est választottam, mert a nemzetközi tesztek alapján ő most a világ egyik legjobban fotózó és videózó telefonja. Fényképezőgépnek pedig egy Nikon Z50-es tükör nélküli, azaz MILC gépet választottam, mert árkategóriáját tekintve ő hasonló szinten van, nagyjából 300 000 forint körül, mint az iPhone 11-es. Fogunk tesztelni különböző fényviszonyok között, nappal, este, sötétben, fogunk fotós tesztet csinálni, videós tesztet csinálni, lesznek portréfotók, sportfotók, videózás szempontjából vlogteszt, lesz dinamikateszt, tájképteszt, úgyhogy azt gondolom, hogy elég sokféle teszt szenárióval le fogom fedni a két kép közötti különbséget, így mindenki meg fogja tudni találni véleményem szerint azt, ami neki fontos a készülékek közötti választás szempontjából. Mint azt bizonyára sokan tudjátok, az iPhone 11-nek 2 darab kamerája van hátul, egy nagy látószögű és egy ultra nagy látószögű. Az iPhone 11 Pro-nak lenne még egy zoom objektíve is, de ennek nincsen. Annak érdekében, hogy hasonló körülményeket tudjak teremteni a fotózáshoz, videózáshoz, a Nikonra az ultra nagy látószöghöz egy Tokina 11-20-as objektívet választottam, aminek f2.8-as fényereje van, míg az iPhone-nak f2.2, tehát egy picit hasonló körülményeket tud teremteni, kicsit kisebb fényerővel, kicsit nagyobb látószöggel, de hasonló. A normál nagy látószöghöz pedig ezt a Sigma 1835-öt választottam, aminek f1.8-as rekesze van, azaz megegyezik a fényereje, mint az iPhone-é. Úgyhogy azt gondolom, hogy innentől fogva hasonló körülményeket tud indulni a két készülék egymás ellen. A tesztet úgy fogom csinálni, hogy 1-től 5-ig fogom pontozni a készülékeket különböző szituációkban, viszont mielőtt kimennénk őket élesbe tesztelni, azt gondolom, hogy beszéljünk egy picit a mobilitásról, bővíthetőségről és az ergonomiáról. Mobilitás tekintetében egyértelműen az iPhone 11 nyer, hiszen ő egy mobiltelefon, bármikor előkapjuk a zsebünkből, ott van nálunk, úgyhogy ez egyértelmű 5 pontot érdemel. Viszont a Nikon Z50 is egy elég pici kis könnyű filigrán készülék, a kit objektívvel különösen, úgyhogy azt gondolom, hogy 3 pontot azért az ő produkciója is megér mindenféleképpen. Ergonómia, azaz kezelhetőség szempontjából azt gondolom, hogy viszont itt egyértelműen fordul a kocka. A Nikon Z50-nek fantasztikus ergonómiája van, minden a kezünkre áll, ez gyakorlatilag egy arra dedikált készülék, hogy fotózunk és videózunk vele, hogy mindenféleképpen jár neki az 5 pont, még az iPhone-t akárhogy is beállítgathatjuk, sosem fogunk tudni vele annyira kényelmesen és jól dolgozni, mint ahogy egy erre dedikált készülékkel tudnánk. Bővíthetőség szempontjából ismét a Nikon fog győztesen kijönni, hiszen hiába fejleszték a mobiltelefonoknak a kiegészítős piacát, most már lehet ugye kapni az iPhone-hoz is, meg mindenféle mobiltelefonhoz külső különböző szűrőket, objektíveket, mi egyebeket, azért azt gondolom, hogy a Nikonnak mégis egy sokkal-sokkal szélesebb palettából lehet választani, milyen objektívet, egyéb kiegészítőt kívánunk hozzá használni. Úgyhogy a jelen esetben is 3 pontot adnék az iPhone-nak és 5-öt a Nikonnak. Most viszont itt az idő, hogy kimenjünk és élesbe teszteljük a készülékeinket szabad levegőn. Az elsőjes tesztet rögtön napfényben, nappali fényben hajtjuk végre, hogy így milyen képet tudnak produkálni a kamerák, és ezúttal a hangot is teszteljük, hogy milyen hangot adnak a beépített hangszorok. Levettem a Rode mikrofont, így külön-külön meghallgathatjátok, hogy a Nikonnak milyen hangja van, és az iPhone-nak milyen hangja van. Azt gondolom, hogy szélzajszűrés szempontjából egyik sem igazán remekel a gyári beépített hangszorójával, így szabadtéren mindenféleképpen egy ilyen szőrös külső mikrofon megoldást javaslok, viszont beltéren mind a kettőnek kielégítő a hangja, úgyhogy azt gondolom, hogy mind a kettő igazából 5 csillagot kaphat, de kültéren mindenféleképpen ajánlom hozzájuk egy külső zajszűrős mikrofont. És most illusztrálok nektek egy nagyon fontos különbséget, ami az iPhone és a Nikon között bizony felelhető. Amennyiben egészen közel jövök, a Nikon be tudom úgy állítani, hogy szépen elhomályosítsa a teljes hátteret, míg az iPhone erre képtelen. Nagyon fontos lehet ez akkor, hogyha mondjuk mozis hatást akarok elérni, vagy csak nem akarom, hogy felismerhetőek legyenek az emberek a háttérben. Természetesen az iPhone-ban is van beépítetten a fotózás szempontjából portré mód, ahol ugyanezt a hatást szoftveresen le tudja generálni.
Viszont videóra tudtam már nincsen ilyen megoldása, a Nikonnak viszont ez egy tökéletes optikai megoldás, nem kell számolgatni semmit, hanem egész egyszerűen optikailag a fizika biztosítja nekünk ezt a mélységet. És most pedig, ahogy el fogok hátul távolodni, vissza fog jönni szépen az élesség a háttérbe is. Éles! Most pedig nézzük meg, hogy nagy látószögön milyen különbség van a két készülék képek között. Azt gondolom, hogy ha van elég fényünk, mint most, akkor gyönyörű képe van mind az iPhone-nak, mind a Nikonnak. És azt gondolom, hogy érdemes kipróbálni ugyanazt a felállást vlogolás közben, hogyha sétálgatunk a készülékekkel, akkor milyen képet adnak. Nézzük is meg! Körülbelül ilyen képre lehet számítani, hogyha a vlogoláshoz akarjátok használni a készülékeket. Azt gondolom, hogy mind a kettőnek gyönyörű szép képe van, mind a kettőnek jó dinamikája, jók a színei. Viszont van még egy huncutság, amit érdemes kipróbálni Nikonnal. Egy picit állítok a rekeszen, és mindjárt el fogjuk homályosítani a hátteret. Amit látjátok, itt is van a Nikonnal lehetőség elmosni a hátteret, úgyhogy amennyiben fontos nektek, hogy vlogolás közben lehetőleg ne nagyon legyen felismerhető senki a háttérben, akkor azt a Nikonnal még nagylátószögön is meg tudjátok oldani. Az előző nagylátószögű teszt után most csináljunk egy klasszikus vlogtesztet, hogy néz ki a két készülék. Ugye a Nikonon most a kit objektív van, az iPhone-nak pedig az előtti kameráját használjuk. Milyen érzés kézben tartani a két készüléket. Természetesen a Nikon valamivel nehezebb, de azt gondolom, hogy még mindig elhanyagolható a súlya, egy nagyon kis filigrán játékosról van szó. Természetesen az iPhone az még könnyebb, de mind a két készülék könnyedén kézben tartható, és mind a kettőnek gyönyörű képe van, így is a maga nemében. Most pedig egy picit megfordítom a képet, hogy láthassátok, hogy előre milyen képet adnak, és azt is láthatjátok, hogy mennyire stabilizálják ki a járásomból adódó mozgásokat, vibrációkat. Ilyen képük van. Az utolsó nappali videós tesztem most egy zoom teszt. Figyeljétek, hogy a Nikon így zoomol, ilyen gyönyörű szép marad a kép, hogyha rázumolok és vissza. Az iPhone pedig így tud zoomolni digitálisan, itt azért lényegesen leromlik a minőség. A videók után most teszteljük egy kicsit a fotós képességeket. Az első fotónk legyen rögtön egy nagy látószögű teszt. Amint látjátok, ha van elég fény, az iPhone és a Nikon is gyönyörű fotót csinál nagy látószögön, a Nikonnak kicsit kisebb 104,3 fokos a látószöge, míg az iPhone-nak 120 fok. A Nikon képe egy kicsit kontrasztosabbnak és élénkebbnek hat automata álláson, de alapvetően mindkét kép teljesen rendben van. A következő kép egy városligeti kép, normál széles látószögön készült mindkét készüléken. Itt az iPhone képe tűnik egy kicsit kontrasztosabbnak, számomra a Nikon színvilága egy fokkal kellemesebb látvány nyújt, viszont itt már tetten érhető az iPhone brutális dinamikája, amit a beépített HDR funkciójának köszönhet. Hogy jobban értsétek, mire gondolok, kinagyítottam ezt a részt, itt láthatjátok, hogy az iPhone képén minden egyes fag látszik a nap körül, míg a Nikon a fényes részeken elveszti a részleteket. A Nikon Z50-nek impresszív 14 fényértéknyi dinamika tartománya van, ami viszont nem versenyezhet az iPhone dinamika átfogásával, mivel az két fotókból rakja össze. A következő kép egy zoom teszt, ezzel azt szeretném demonstrálni, hogy az iPhone csak akkor adja a jól ismert gyönyörű képét, ha nem nagyítunk bele digitális zoommal, csak a natív látószögeit használjuk. Az első kép a teljes látószöget mutatja, amennyiben viszont belenagyítunk, láthatjuk, hogy mennyire szétesik az iPhone képe. Natív felbontásra váltva, ez bizony ilyen rondán néz ki. Itt a Nikon természetesen megőrizte a minőséget, mivel rajta jelenleg egy optikai zoomos objektív van. A következő kép egy utcakép ellenfényben. Itt is az a véleményem, hogy a Nikon színei valóságosabbak, cserébe az iPhone dinamikája pedig elképesztően néz ki. Nekem a Nikon képe kellemesebb látvány nyújt, de ez csupán egy szubjektív vélemény, másnak lehet, hogy pont az iPhone képe jön majd be jobban. Mivel van a Nikonban is beépített HDR mód, gondoltam érdemes azt is letesztelni. A Nikonon beállíthatjuk, hogy 1, 2 vagy 3 fényértéknyivel exponáljon arrébb az első képet a másodiktól. Fő különbség a Nikon és az iPhone között, hogy a Nikon egymás után exponálja két képet, ezért fontos mozdulatlanul tartani, míg az iPhone képes valamilyen módon egyszerre elkészíteni a két fotót. Az eredményeket látva azt kell mondanom, hogy szerintem ismét a Nikon képe néz ki valóságosabbnak, ugyanakkor az iPhone még mindig nagyobb dinamikát tud átfogni, mint a Nikon az extra 3 fényértékkel együtt képes lefedni. A következő teszt egy portréteszt. A Nikon optikailag mossa a hátteret, míg az iPhone szoftveresen számolja ki a mosás mértékét. Első ránézésre az iPhone tökéletesen tette a dolgát a szoftveres mosással, de ha megnézitek, a fejem körül lehet látni kisebb hibákat, amiket vétett. Mindezek ellenére itt talán az iPhone képe tetszik egy fokkal jobban, de a Nikon is teljesen rendben van. Mondjuk egy diffúz fényelterjesztő derítőlap nem ártott volna, hogy ne hunyorogjak annyira a fotókon. Végül 2 sporttesztfotót csináltam, egyet ultranagy és egyet normál nagylátószögön. Tomi kollégám volt olyan kedves, hogy egy sporteseményt szimulált az ugrásaival, az eredmény pedig magáért beszél. A Nikonnak egy kicsit több részlete van mindkét módban, ha natív felbontásra teszem a két képet, látszik, hogy Tomi arcán a Nikon több részletet örökített meg. Nem tetszett az iPhone-ban, hogy nem az exponálógón megnyomásakor készíti a fotót, hanem valamennyivel korábban vagy később, de pont nem akkor, amikor megnyomom.
Párszor neki kellett futni, mire az iPhone-nal el tudtuk kapni a megfelelő pillanatot, és ha valami megismételhetetlen eseményt akartam volna éppen megörökíteni, lehet, hogy pont elpuskáztam volna emiatt. Természetesen a Nikon pontosan akkor exponál, amikor megnyomom a gombot, nem előbb és nem később. Osztályozzunk. Nappali videózásban a háttérmosás hiánya miatt az iPhone-nak 4, a Nikonnak 5 pontot adok. Ami a fotós képességeket illeti, mindkettőnek megadom az 5 pontot. Bár más koncepció alapján működnek és más képi világok, mindkettő elképesztően gyönyörű képet ad a maga módján. Most, hogy eléggé kiveséztük a nagy fényerő helyzeteket, váltsunk át az SC tesztekre. Most, hogy beesteledett, ideje letesztelni két készüléket sötét körülmények között, láthatjátok, hogy kb. 800-as izon mennyi zajt produkál az egyik és a másik gép, most pedig egy picit kiállok a képből, hogy megnézhessétek a dinamikát és az élességet a háttérben. Nagy látószögre viszont már sokkal nagyobb a különbség a két készülék között, amit látjátok az iPhone itt az F2.2-es rekeszének köszönhetően már nem nagyon tud használható képet produkálni, eléggé besötétedik, míg a Nikon még mindig teljesen jó képet produkál, és az élessége is rendben van. A Vörösmarty téren, ahol sok az ünnepi világítás, az iPhone már lényegesen jobb képet produkál, csökkent a különbség a gépek között. Minden esetre számomra még mindig a Nikon képi világa tetszetősebb az élénkebb színével és az alacsonyabb zajszintjével. Most pedig nézzük át az elkészült fényképeket is. Az esti fotós teszteket kezdjük egy nagy látószögű teszttel. A Nikon a 2.8-as Takesy Tokyo objektívvel 1800-as izon gyakorlatilag elhanyagolható mértékű zajt produkált. Az iPhone a 2.4-es Takesyvel ugyanezt a helyzetet 1250-es ISO értéken oldotta meg, ami bizony eléggé tönkrevágta a képét. Normál nagy látószögre váltva, a Nikon képe ismét gyönyörű, az alacsonyabb záridő miatt itt 2800-as izón lett alkalmazva, ami még mindig kvázi zajmentesnek mondható. Ugyanitt az iPhone 640-es izóval oldotta meg a helyzetet minimális zajterhelés mellett. Itt érdemes megállni egy pillanatra, ugyanis a dinamikabéli különbség este is megfigyelhető. Ha megnézitek a kinagyított részletet, itt látható, hogy az iPhone rögzítette az ablak mögötti részleteket is, míg a Nikonnál ezek a részletek nagyrészt beégtek. A következő fotót a körúton lettem az iPhone-on 500, a Nikonon 560-as ISO értéken, mindkét kép gyönyörű lett egy kicsit eltérő színvilággal. Egyiket sem mondanám jobbnak vagy rosszabbnak a másiknál, a döntés itt inkább csak ízlés kérdése. Végül teszteltem még, hogy hogyan tudnak vaku nélkül mozgást rögzíteni a készülékek. Ez ügyben pedig ismét Tomi kollégám volt a segédem. Ultra nagy látószögön az iPhone 1000-es, a Nikon pedig 7200-as izót használt. Az iPhone záridája 1.33-ad, a Nikoné pedig 1.251 másodperc volt. Mint látható, az iPhone alkalmatlan nagy látószögű félhomályos sportfotózásra, míg a Nikon ezt az akadályt még értékeltő minőségben tudta teljesíteni. Az utolsó tesztképen pedig ugyanennek a helyzetnek a normál nagy látószögű kivitelezése. Itt az iPhone 500-as izót alkalmazott 1.33 másodperces záridővel, a Nikon pedig 2800-ig tekelte fel az izó értéket egy 320 másodperces záridő mellett. Mint látjátok, az iPhone képe szép ugyan, de mozgás már nem volt képes rendesen megfagyasztani, míg a Nikon ugyanezt a kihívást szépen abszolválta. Értékeljünk! Közepes fényben 4 pontra értékelem az iPhone fotós teljesítményét, a dinamika fantasztikus, de a magas ISO már érzékelteti a negatív hatását a képi világra. A Nikonnak a sötételés nem jelent ekkora kihívást, neki még most is jár az 5 pont. Videózásban ugyanezt tudom mondani, ott is 5 pontot adok a Nikonnak és 4-et az iPhone-nak. Most pedig ideje bekeményíteni kicsit, vegyük még lejjebb a fényerőt. Találtam egy egészen sötét udvart, össze tudjátok hasonlítani a képét a két készüléknek, amit látjátok az iPhone-on, már a padlón nem nagyon van semmi részlet, egy egybefüggő feketeség az egész, míg a Nikon azért gyönyörűen visszaadja a részleteket a padlóról is. A legdurább videós tesztet a végére hagytam. Egyetlen gyertya fényébe kell a készülékeknek minél szebb képet produkálniuk. Amit látjátok, a Nikonnak még mindig gyönyörű a képe, jók a színei, a kontraszt, kevés a zaj, fantasztikus. Ugyanakkor viszont az iPhone mobiltelefonhoz képest még mindig gyönyörű képet ad, de neki azért itt már eléggé szétesnek a részletei, elég sok a zaj, azért ez már nem igazán jó kép. Viszont az iPhone-nak van egy beépített éjszakai fotós funkciója, ami annyit jelent, hogy hosszú záridővel lehet vele fényképezni. Úgyhogy azt gondolom, hogy a legutolsó tesztünk az lesz, hogy kipróbáljuk, hogy ezek a készülékek mégis mit tudnak hosszú záridős fotózásban. Hosszú záridőre csupán ezt az egy fotót készítettem. Ez 1/4 másodpercen készült az iPhone-on és 1/6 másodpercen a Nikonon. Azt gondolom, hogy mindkét kép gyakorlatilag tökéletesen oldotta meg a feladatot, nem tudok dönteni közöttük, hogy melyik jobb vagy rosszabb. Mozgást viszont nem fotóztam, mert az iPhone-nal nem lett volna értelme, úgyhogy minősítsük a készülékek produkcióját. Annak köszönhetően, hogy az iPhone-nak van éjszakai hosszú záridős fotómódja, még kisfényben is megadom neki a 4 pontot, de videón már nem képes megfelelő minőségben képet alkotni, ezért ott csak 3 pontra értékelem. Ugyanitt a Nikonnak továbbra is jár az 5 pont. Most, hogy végigszaladtunk a teszteken, beszéljünk még egy fontos dologról, az ár per teljesítmény viszonyról.
Azt gondolom, hogy az iPhone 11 egy fantasztikus készülék, de vannak hasonló képességű, picit olcsóbb készülékek is a piacon. Innentől fogva nem tudom neki megadni az 5-ből 5 pontot, de egy olyan 5-ből 4 szerintem reális. Ami pedig a Nikont illeti, ő neki is járna az 5-ből 4 pont, amennyiben a két objektívvel mindent meg tudnánk valósítani, amit csak akarunk. De azt gondolom, hogy sokan lesztek azok közül, akik most nézitek a műsort, akik úgy döntöttek, hogy valamilyen objektívre még szükségetek van, ami tudja hozni az elképzeléseitek szerinti munkavégzést. Innentől fogva inkább csak 5-ből 3 pontot adnék a Nikonnak. Nézzük a végleges pontszámot. A véglegesen az iPhone-nak 44, a Nikonnak pedig 51 pontja lett. Ebből mindent egybevéve kijelenthetjük, hogy nem meglepő módon a Nikon egy jobb fényképezőgép, egy jobb kamera, mint az iPhone 11. Viszont a különbség sokkal kisebb, mint ami lett volna mondjuk 5-10 évvel ezelőtt, hogyha ugyanezt a tesztet elvégeztük volna az akkori Nikonon és iPhone-on. Ami azt jelenti, hogy a mobiltelefonok fejlesztésére sokkal-sokkal több pénz jut, mert sokkal többen vásárolnak mobiltelefon, mint ahányan vásárolnak fényképezőgépet, kamerát. Innentől fogva csak időkérdése, hogy még kisebb különbség legyen a készülékek között, és egyre több tekintetben fogják utolérni a mobiltelefonok a kamerákat. Most még sok szempontból érdemes szerintem kamerát venni. Nézzük át még egyszer utána, miben volt jobb az iPhone, miben volt jobb a Nikon. Az iPhone egyértelműen jobb volt mobilitás szempontjából, hiszen bármilyen pici filigrán készülék is a Nikon Z50, ez egy mobiltelefon, bármikor előkapjuk a zsebünkből, ott van. HDR dinamika. Igen, erről már beszéltem a tesztelés során, hogy nagyon érdekes, hogy a Nikon, Canon, Pentax, stb. A Sony, az összes cég úgy próbál meg minél nagyobb dinamikát csinálni, hogy egy egyszerű exponálás alatt a lehető legszélesebb spektrumot lefedő képalkotást legyen, ami való teljesen logikus. Így már 14-15 fényértéknyi dinamikákat át tudnak fogni, fantasztikus fejlődések vannak és tök jó eredmények. Ugyanakkor fogta magát a mobiltelefonos világ, azt mondták, hogy hát lehet, hogy mi csak 10 fényértéket tudunk átfogni a pici szenzorunkkal, dinamika szempontjából, nincs esélyünk arra, hogy labdába rúgjuk a 14-15-ös értékek ellen, de mi lenne, hogyha a hatalmas számítási kapacitásunkat felhasználva csinálnak egy alulexponált és egy túlexponált képet, és így egyben mosnánk őket szoftveresen. Hiszen szoftveresen a számítási kapacitása ennek a telefonnak többszöröse a Nikonénak. És hát innentől fogva 10 meg 10 az 20, a 20 pedig mindig több, mint a 14-15, úgyhogy olyan szintű dinamikát tud kreálni mesterségesen az iPhone, amiről a Nikonék, meg Canonék, meg Sonyék jelenleg csak álmodni tudnak. Azt gondolom, hogy a jövő innentől fogva mindenféleképpen abban van, hogy picit ebbe az irányba mozduljon szerintem a Nikon, Canon, Sony, Pentax és az összes többi cég is. Jobb természetesen az iPhone sokoldalúság szempontjából, hiszen ez egy mobiltelefon, nem csak egy kamera, meg egy fényképezőgép, ez egy komplett számítógép, ezzel bármit lehet csinálni. És átteljesítményben, mint már az előbb volt róla szó. Miben jobb a Nikon Z50? Sötétben dolgozás, izó, tűrés, nem csoda. Itt akárhogyan is fejlesztik a mobiltelefonokat, sosem fognak olyan szinten jól dolgozni sötétben, mint ahogy egy sokkal nagyobb szenzorral rendelkező Nikon, Canon, Sony, akármilyen készülék tud dolgozni. Úgyhogy nem meglepő módon, igen, a Nikon jobb volt sötétben. Testeszabhatóság tekintetében, hiszen a Nikonhoz 1000-féle objektív meg egyéb kiegészítők közül lehet választani. Kezelhetőség szempontjából megint csak, hiszen a Nikon már évtizedek óta úgy fejlesztik, hogy minden a kezünkre álljon, és minden tökéletesen, könnyen, gyorsan tudjunk állítani. Kezelni, még az iPhone az egy darab lap, amin keresgélni, simogatni, süttyögni, prüttyögni kell, és még ha meg is szokjuk a használatát, akkor sem tudunk annyira gördülékenyen, jól, hatékonyan dolgozni vele fotózás, videózás szempontjából, mint ahogy tudunk egy erre dedikált géppel. És hát ugye felbontás és mélység, élesség, logikusan nagyobb felbontása van a Nikonnak, amit ki is tud teljes mértékig használni, és a mélység élessége a nagyobb szenzornak köszönhetően megint csak jobb, úgyhogy gyönyörűen elmosott hátteres videókat, fényképeket tudunk csinálni, és bár a mobiltelefonok egyre ügyesebbek már ebben is, azt gondolom, hogy szoftveresen szinte tökéletesen utol fogják érni a nagyobb szenzoros gépeket ezen a téren, de most még azért fotózás szempontjából vannak pici hibák, és videózni még tudomásom szerint nem nagyon tudnak, vagy legalábbis nem találtam ez applikációt, de ez biztos, hogy a gyári beépített applikáció nem tud elmosott háttérrel videózni az iPhone-nal. Ennyi lett volna a videó mondani valója, bízom benne, hogy volt közületek olyan, akinek tudtam segíteni ezzel. A véleményem az, hogy igazából ezek a készülékek nagyon ki tudják egészíteni egymást, innentől fogva, akinek van annyi pénze, hogy mind a kettőt meg tudja engedni magának, az tegyen nyugodtan, hiszen mobiltelefonról nagyon tudjuk a Nikont vezérelni, állítgatni, letölteni, menteni a fotókat, felhasználni a képeket, videókat,
exponálni ezen keresztül, Wi-Fi-n keresztül, úgyhogy nagyon jól együtt tudnak dolgozni ezek a készülékek, nem egymás ellenségei szerintem, hanem egymás kiegészítői, gondoljunk így rájuk. Amennyiben pedig valaki azon gondolkodik, hogy csak az egyik irányba induljon el, bízom benne, hogy tudtam neki segíteni a videómmal. Bár más témakörben, elsősorban párkapcsolat és szexuális témakörben szoktam videókat gyártani, ennek ellenére bízom, hogy tetszett nektek most ez a technikai review, összehasonlítás videóm is. Amennyiben ez most tetszett nektek, akkor tudjátok lájkolni a videómat, hogy ezzel biztosatok arra, hogy még több hasonlót is gyártsak nektek. Amennyiben pedig szeretnétek feliratkozni a csatornámra, nehogy lemaradjatok egyetlen további videómról sem, ezt is megtehetitek alul a kis harang ikonnal. Nyilván János voltam, hamarosan újra találkozunk, sziasztok!